hatalmas mosdó. Épületbejárást és hálaadó istentiszteletet tartottak a székesfehérvári baptista gyülekezet otthonául szolgáló Széchenyi úti imaházban. A másfél esztendeje kezdődött fejlesztés során megújul a közösségi ház teljes épülete. Az első ütemben elkészül az új homlokzat és bővül a fogadótér, a második ütemben 350 fő befogadására alkalmas imaterem kerül kialakításra, míg a harmadik ütemben még garázs épül. Ez az álom már kb. 20 évvel ezelőtt elkezdődött, amikor dr. Mészáros Kálmán, az elődöm, látta a gyülekezet gyarapodását, végig gondolták, hogy vagy új helyet kellene vásárolni, vagy az itteni gyülekezeti házat bővíteni. Végül is az én feladatommá vált az, hogy a második projektet valósítjuk meg, tehát bővítünk. Hála a város hozzáállásának lehetőséget kaptunk erre, hogy 3 ütemben a gyülekezeti házunk bővüljön. Az első ütem, ami rövidesen karnyújtásnyira vagyunk az elkészültség teljes fokától. Az első ütemben szeretnénk a fogadóteret, mi úgy nevezzük, hogy a kaput nem csak megálmodni, hanem használatba venni lassan. Mivel tavaszra várhatóan elkészül a székesfehérvári baptista gyülekezeti ház bővítésének első üteme, a baptista közösség vezetői online istentiszteleten adtak hálát az eddigi eredményekért. Az ünnepségen Madarász László kezdte az imádságot. Az ember szeret örülni, szeret hálás lenni, mert a hála és az öröm összetartozik. Szeretnénk egy kicsit megállni, hálát adni, megköszönni Istennek azt, ameddig eljuthattunk az építkezésben. Olyan időket élünk, amikor az álhatatosság, a hűség, a kitartás elengedhetetlen, hangsúlyozta Révés Lajos, a gyülekezet lelkipásztora. Korábban a baptista gyülekezetekre jellemző volt az imaház rendszer, ami azt jelentette, hogy tényleg imádság, istentisztelet céljából használták a gyülekezeti házaikat. Az elmúlt 50 évben viszont akár a családoknak a megerősödése, vagy éppen elgyengülése igényelte azt a hozzáállást, hogy minél több korosztályos csoportnak is helyt adjunk a gyülekezetben az istentiszteletek mellett. Ezért körülbelül olyan 30-40 éve már jellemző volt a gyülekezetekre, hogy kiszolgáló termek, kisterem, nagyterem, babaszoba és egyéb kiszolgáló helységek állnak rendelkezésre. Ennek egy része ebben a gyülekezeti házban megvolt, viszont a növekedés azt igényli, hogy több terem, illetve egy nagy fogadótér legyen. Erőt ad, hogy emelkednek a falak és bővül a gyülekezet háza, fogalmazott Hári Tibor, a székesfehérvári baptista gyülekezet diakónusa az ünnepségen. A belső fázisnak a költsége az meghaladja a 150 millió forintot, és jelen pillanatban kb. 20 millió forintot, ami még hiányzik az építkezés befejezéséhez. A hálaadó alkalmon dr. Cserpalkovics András, Székesfehérvár polgármestere is köszöntötte a gyülekezet tagjait. Székesfehérvár önkormányzata hozzájárul az építkezéshez, még idén biztosít 10 millió forintot a baptista közösségnek, és a jövőben is támogatni fogja a beruházás folytatását, hangsúlyozta a polgármester. És ha van szükség valamelyik időszakban, akkor talán ebben a 21. századi bizony értékvezeti időszakban különösen fontos ezek a szimbólumok, és az, hogy igenis ezt merjük megjeleníteni, merjük megmutatni városképi jelentőséggel is. A járvány miatti online istentiszteleten a megjelent lelkipásztorok és a vendégek reménységüket fejezték ki, hogy az építkezés folytatódhat, és a beruházással teljesen megújul az ima és közösségi ház teljes épülete. Szeretnénk több szinten hálát adni. A legfontosabb talán a szomszédainknak megköszönni, hogy nagyon nagy türelemmel bírják az építkezésnek a zaját, porát télen-nyáron. Ugyanígy hálásak vagyunk azokért, akik imádkoznak értünk, vagy egy-egy szóval bátorítanak bennünket, vagy volt olyan, hogy valaki egy kis cetlit bedobott, hogy hajrá az építkezőknek. Ez is nagyon felemelő és bátorító. Külön hálát szeretnénk azoknak is mondani és adni, akik anyagilag is támogatnak bennünket a megfelelő számlaszámon, illetve a szepcel.hu, azaz szépcél.hu oldalunkon minden részletet megtalálnak a gyülekezeti építkezés részleteiről, illetve az adakozásnak a lehetőségeiről is. Hálásak vagyunk minden támogatásért.
A székesfehérvári baptista gyülekezet az imaház felújítása kapcsán elindította a www.szépcél.hu weboldalt és a www.facebook.com szépcél Facebook oldalt, ahol a Szép Célnak elnevezett beruházással kapcsolatos minden információt megtalálhatnak az érdeklődők.